Hé, Cimbi, most mondták, hogy kapcsolja ki. Igen, tudom. Akkor kapcsolja ki, tudja miért? Épp most a kapcsolom terroristák ki. is mobiltelóval szokták beélesíteni a repülő podgyász terében elrejtett bombát. Ezt a szót ki ne ejtse újra. Melyiket? Terrorista vagy bomba? Egyiket sem kéne erőltetni. Én csak segíteni próbálok, Jó, mert... de ne segítsen, inkább figyeljen rám. Ezek a szavak félelmet keltenek az emberekben. Én csak elmondom a frankót, ennyi. De rosszkor mondja. Elnézést, uram. Megkérem önt és a barátját, hogy jöjjenek velem. A barátomat? Sajnálom, de most velem kell jönniük. Nézze! Ezt a flepnist most látom életemben először. Azért ez nem teljesen igaz. Tatyót cseréltünk a járgánál. Az véletlen volt, és Uram! én jártam rosszul, mert... Uram, biztonsági szolgálat, kérem jöjjön ide hozzám. Mi? Minek? Távvezérlőt le! Nem távvezérlő, mobiltelefon. Távvezérlőt le, seggfej! És mi lesz? Repcsi zsarul lelő, ennyi ember... Ah! Nyugalom, emberek, nem halt meg. Csak gumilövedék.